Sziasztok! Karácsony végéig igyekszem olyan sminkes videókat hozni nektek, amiket viszonylag könnyen el tudtok készíteni, és akár kezdőknek is ajánlom. Gyorsan belőttem ezzel az Essence-es szemöldök spirállal a szemöldökömet, illetve a Benefites szemöldök ceruzával még egy picit kitöltögettem a hiányzó szálakat, lukakat. Nem akartam különösebben erőteljes szemöldököt készíteni magamnak, hiszen a mai smink is viszonylag egyszerűbb lesz. A Maybelline Fit Me-nek ezt a skin tintjét használom alapozó helyett. Ez csak pont annyira ad egy kis szint az arcnak, hogy egységesítse a bőrszint, de mégis szinte láthatatlan, nem nehezíti el a bőrt, nem lesz műhatása. Bár ahogy elnézem, ez az árnyalat nekem most még egy picit még világos, de nem is csoda, hiszen a napokban nálunk még 33 fok volt, hiába, hogy december van. Na mindegy, megoldjuk azért majd egy kis bronzosítóval, meg pirosítóval, hogy ne legyen ilyen hullaszínem, és igazándiból itt most nem is ezen van a hangsúly, egy flormáros korrektort felvittem a szemkörnyékemre, egyébként ez egy meglehetősen jó kis korrektor, bár talán, ha jól tudom, Magyarországon nem lehet kapni. Hát, igyekszem azért olyan termékeket mutogatni, amiket ti is meg tudtok vásárolni, de sajnos nem mindig sikerül, hiszen egy teljesen más termékeket értékesítenek a szupermarketekben nálunk, illetve nem is nagyon vannak drogériák, tehát teljesen más a választék, és sajnos sokkal-sokkal kisebb. A szemhéjamra pedig a szokásos flormáros személybázisomat viszem fel. Szerintem nagyon fontos, és ez igazándiból a tartós szemhéjfestéknek a titka, hogy korrektor helyett egy jó személybázist használjatok. Ezt a Morphis palettát fogom a sminkem nagy részéhez használni, bár ebben nincs semmilyen nude vagy beige szín, úgyhogy azt majd egy másik palettából fogom kiszedni. Pedig egyébként ez egy nagyon jó paletta lenne, csak igazándiból nem értem, hogy miért nem raktak bele valami világosabb színt. A szemsminkem az annyiból fog állni, hogy egy világosabb barnát, vagy egy ilyen középtónusú barnát felviszek a külső vébe, szépen elsatírozgatom, hogy ne legyenek ilyen éles körvonalai, meg ne legyen foltos, de viszonylag elnagyolt mozdulatokkal, majd a sarkát egy sötétebb barnával kicsit bemélyítem, és összesatírozom a két szint, a mozgó szemhéjam többi részére pedig egy kicsit ilyen púderesebb, fényes színt vittem fel, ami ilyen majdnem highlighter, de még mégsem, és nyilván jól összesatíroztam az összes létező szint, hiszen nagyon fontos satír, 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 alulra pedig ugyanúgy ezt a két barnát vittem fel árnyékolásnak, de inkább csak ilyen szempilla sűrítés gyanánt, semmi extra, mint mondtam, nagyon könnyű lesz a mai sminkünk, és hát mivel kicsit túl egyszerűnek tartottam az egészet, ezért elővettem egy nude palettát, a Huda Nude palettáját, és abból egy aranyfényes színt még így a mozgó szemhéjam közepére az ujjbegyemmel feltapogattam, csak hogy legyen egy kis extra az egészhez, és ne legyen olyan unalmas a szemsmink. Amint láthattátok, ez tényleg pikpak meg volt. Picit kiéleztem korrektorral a smink szélét, kitisztogattam, és most fekete tus helyett egy barnát fogok használni, amit felvittem az alsó vízvonalamra, illetve felülre is egy picike kis tusvonalat húztam vele, és szépen összesatíroztam a felvitt két barna árnyalattal, illetve a belső szemzugomban még feldobtam egy nagyon világos színt, hogy picit kinyissam a tekintetemet, gyorsan bronzosítottam a szokásos kis bronzer stickemmel, ez szintén már egy 1000 éves darab, flormáros, ezt egyébként meg lehet a makeup.hu Magyarországon is vásárolni, legalábbis a legutóbb, amikor néztem, akkor még értékesítették, most már azért egyre több flormáros termék elérhető Magyarországon is. Nálunk egyébként nagyon mennek, hát drogériás, vannak jó termékeik, meg kevésbé jó termékeik, ki kell fogni igazándiból. És
Itt annyira nem is akartam most túlzásba vinni a bronzosítást, hiszen maga a szemsmink sem annyira durva, de azért mégis legyen valami az arcomon, illetve ne legyek ennyire fehér, hiszen az alapozó körülbelül egy árnyalattal világosabbra sikerült, mint amit kellett volna használnom, de mindegy. Ugye a kamerán kicsit ilyen narancsosnak, vagy narancssárgásnak tűnik ez a bronzer. Egyébként a való életben egyáltalán nem, csak valahogy a fények miatt sikerült így. Nagyon régóta használom, nagyon szeretem. Nyilván ezt is lefixáltam, és itt ezt a NYX-es palettát használtam. Ezzel a palettával általában ilyen vegyes érzéseim vannak, mert szeretem is, meg nem is. Nem olyan rossz, nekem igazándiból ez egy problémám van, hogy szerintem nem annyira jól satírozhatók a színek, vagy csak én vagyok béna. Catrice-nek ezt a kis duó palettáját használtam pirosításra, illetve a szintén Catrice matt, hát ilyen por alapozóját, amivel úgy nagyobb barátkozom az utóbbi időben. Nem ez a világ legjobb pudere, de egyébként abszolút el lehet használni, illetve még a szemem alá felvittem egy picit ilyen fényesebb púdert, ezzel most így kísérleteztem, hogy mennyire fog jól mutatni. Hát őszintén szóval semmi különbséget nem vettem észre, bár elméletleg, hogyha egy picit fényesebb porpudert viszel az ember a szeme alá, vagy akár egy highlightert, akkor az elméletileg így üdébbé teszi a tekintetet, illetve hát nem voltam elégedett a pirosítól, úgyhogy még egy szint rávittem, és szerintem jó választás volt, mert így a Catrice-es, meg ez a Be Perfect-es pirosítónak a keveréke egy nagyon szép árnyalatot adott ki, és én bátran buzdítok mindenkit arra, hogy nyugodtan kevergesse a színeket, hiszen így lehet igazán különleges sminkeket kikeverni. A szám semmi extra, maradunk az ünnepi színeknél. Egy szép bordó színt vittem fel, először körbe satíroztam, kontúroztam egy piros ceruzával, majd rádobtam egy piros dioros rúst, és igazándiból a smink nagy része ez volt. Most már csak így a végére feldobtam egy szempillaspirált, ami most nagyon nagy kedvencem lett, de egyetlen egy problémám van, hogy viszonylag drága szempillaspirál, és szerintem azért vannak már jobb áron, és hát elkészültem a sminkkel, ennyi lett volna. Köszi, hogy itt voltál, és szia!